Több weblap is készül általatok, az egyik a Jewish Meeting Point. Mit kell erről a weblapról tudni? A Jewish Meeting Point az alapítványunknak a zászlós hajója. Ezen találhatók a főbb közösségi terek, amihez a társkereséshez, állásközvetítéshez, blog, fórum, chat, és az évről és más ilyen közösségi oldalról jól ismert ilyen csoportok találhatók, ahol a különböző érdeklődési körnek megfelelően létrehozhatnak ilyen baráti társadalmi csoportokat. Jelenleg több mint 10 000 tagunk van, ezeknek a nagy része, a tagnak a többsége az Magyarországon él, körülbelül a 90% és 10% a határon túlélő magyar ajkú zsidók. Mi igazából a közösségre koncentrálunk. Vannak napi aktualitások, hírek, programjátok az oldalon, de nem egy hírportált szerettünk volna létrehozni, mert olyanból van bőven az interneten, hanem hírekből általában szemezgetni szoktunk, szóval tényleg a legaktuálisabb, érdekesebb hírekből egyet-egyet felteszünk, de a napi aktualitásokat úgyis mindenki mindenhol meg tudja találni. A fő a közösségi építés és a közösségem van, és az összes olyan szolgáltatás, ami az oldal köré épül, az mind a tagoknak az egyedi és közösségi igényeire támaszkodik. Szerintem, ezt az oldalt elindítottuk, akkor igazából ez egy elég szűk célcsoportnak szólt, akik ilyen társaságot és társat kerestek, és az évek során, ahogy jelentkeztek az igények, úgy bővítettük az oldalt, és tulajdonképpen egy kicsi zsidó társkeresőből lett egy nagy közösségi oldal, ahol tényleg most már az álláskereséstől a zsidó konyha rovaton át, a recepteken át, szinte teljesen lefedjük egy nagy közösségi oldalnak az összes szolgáltatási körét. Az oldal látogatók az évek során így jelezték, hogy nagyon érdekli őket a zsidó zene, és hogy ilyet nem találtak még. Indítottunk egy zsidó zenei magazint, amihez tartozik 6 zenei rádióadó is, amit interneten keresztül lehet hallgatni. Ez 6 tematikus rádiócsatorna, ez nagyon izgalmas, mert a klezmer zenétől a legmodernebb izraeli zenékig sok minden megtalálható. Kibővítettük, és most már a kottáktól kezdve az interjúk, cikkek, életrajzok, szóval egy nagyon komoly ilyen zenei kulturális magazinnál nőtte ki magát, a napi frissítéssel jelennek meg a cikkek. A vallással egyébként foglalkozik a weblap? Van egy külön tematikus oldalunk, a GM Point Akadémia, ami kimondottan egy informális, hát inkább már formális oktatási program. A 3 éven keresztül havi bontásban tematikusan tanulhatnak a hallgatók teljesen az alapoktól, szóval itt tényleg a zsidó vallás alapjaitól, irányzatoktól elindulva. A 3. év végén már a zsidó építészet, irodalom, művészet minden területébe el tudnak mélyedni a jiddis kultúrától a szefárd irodalomig. És ez egy nagyon izgalmas kis kurzus, aminek már jelenleg is több száz hallgatója van, és ehhez bárki csatlakozhat. Milyen további fejlődési lehetőségei vannak az oldalnak? Mi az, amit terveztek a jövőben? Az első években igazából arra koncentráltunk, hogy megpróbáljunk minél több olyan embert elérni, akik így nem kapcsolódnak a zsidósághoz, és ezt kimondottan online módon tettük, ennek kapacitás és anyagi és minden oka volt. Most már egy elég széles kört el tudunk érni, és ezeknek az embereknek próbálunk közösségi programokat szervezni. Pont néhány hete volt egy komolyabb zsinagóga látogató programunk. A GM Point Alapítványnak a legújabb nagy vállalkozása egy virtuális zsidó múzeum projekt, amelynek keretében az ország összes vidéki hitközségét, magángyűjteményét és kisebb ilyen gyűjteményeket, kiállításokat keresünk fel, és megpróbáljuk még az elkallódás előtt összegyűjteni azokat a zsidó tárgyi emlékeket, valláskulturális emlékeket, amik az országban találhatók, és ebből egy külön honlapot hozunk létre, egy virtuális zsidó múzeumot. Ez már 1 éve folyik ennek a munkálata, és szépen az ország vidéki hitközségét végigjárva, egyesével a tárgyakat lefotózva, beszkennelve megy egy csapatunk, és tényleg nagyon különleges, nagyon érdekes anyagokhoz jutunk.